Ellazultan fekszel. Szemed behunyod. Karodat és lábadat ellazítod. Teljesen ellazulsz. Oldott vagy és laza. A kívülről jövő hanghatások is csak még inkább segítenek az ellazulásban. Nyugodt vagy, és hagyod, hogy magával vigyen ez a végtelen nyugalom. Nyugodtan, egyenletesen lélegzel. Teljesen ellazultál. Nagyszerűen érzed magad. Nagyszerűen érzed magad. Érzed, amint ez a jóleső nyugalom szétárad benned. Végtelen nyugalmat érzel. Végtelen nyugalmat érzel. Most figyelmedet a lábadra összpontosítod. Nyugodtan összpontosítasz a lábadra, és érzed, amint a lábad teljesen elnehezedik. Érzed, hogy egyre nehezebb a lábad. Egyre nehezebb. Egyre nehezebb. Most már egészen súlyos a lábad. Egészen súlyos a lábad, mint az ólom. Most figyelmedet a karodra irányítod. A karod is egyre nehezebb. Egyre nehezebb. Egyre súlyosabb. Egyre jobban érzed az elnehezedést a karodban. Egyre súlyosabb a karod. Egészen ólomnehéz a karod. Egészen ólomsúlyú. Szemhéjad is egyre súlyosabbá válik. Egyre súlyosabbá. Szorosan lecsukódott a szemed. Nem tudod kinyitni, de nem is akarod. Teljesen belesüppedsz ebbe a jóleső elnehezedésbe és nyugalomba. Egyre mélyebbre süllyedsz. Egyre mélyebbre. Egyre mélyebbre. A végtelen nyugalom tengerébe.
zavartalanul pihensz, csak a hangomra figyelsz. Egyre mélyebbre süllyedsz ebbe a csodálatos, biztonságos, kellemes nyugalomba. Teljesen oldott vagy és laza. Nagyszerűen érzed magad, és egyre mélyebbre süllyedsz. Egyre mélyebbre. Egyre mélyebbre. Ebben az oldott nyugalomban minden szavamat könnyedén, egyetértéssel elfogadod. Minden szavam beágyazódik legmélyebb igazságaid közé, és ezentúl úgy éled a mindennapjaidat, ahogyan most megfogalmazom. Végtelen nyugalmat érzel. Harmóniában és egyensúlyban élsz önmagaddal és a környezeteddel. Elfogadod, szereted és kíméled önmagadat és a környezetedet. Megbocsátó, megértő és békés vagy. Szabadon felvállalod és kifejezed az érzelmeidet, mert odafigyelsz önmagadra, hallgatsz a szívedre. Életedet lazán, önmagadat szeretve éled a saját, nyugodt ritmusodban. Könnyedén adod és fogadod a szeretetet, hiszen szeretni jöttél. Könnyedén elfogadod önmagadat, a téged érő változásokat, a kihívásokat és embertársaidat, mert tudod, hogy a gondviselés melletted áll, és mindenki a tanítód, akivel csak találkozol. Köszönettel fogadod a határtalan szeretetet teljes mélységében. Élvezed az életet. Bátran és lelkesen átadod magad a szerelemnek, mely sejtjeid mélyére hatolva felmelegíti testedet és a lelkedet. Hagyod, hogy az élet édes oldala megérintsen. Távol tartod magad a számodra kellemetlen dolgoktól, és könnyedén mondasz nemet bárkinek, ha neked úgy jó. Közel engeded magadhoz az élvezetet. Bizalommal nyílsz meg a szerelemnek. Az érzelmek könnyed áramoltatását választod. Az elfogadásban és önátadásban felismered igazi önmagadat. Teljesen egészséges vagy. Szíved békésen dobog. Vércukorszinted megfelelő. Elégedett vagy, és kitűnően érzed magad. Még egyszer átérzed ezt a csodálatos nyugalmat, amint szétárad benned. Ebben a csodálatos nyugalomban minden szavam végérvényesen rögzült a tudatalattidban. Nagyon jól érzed magad. Napról napra minden szempontból
Egyre jobban és jobban érzed magad. Egyre nyugodtabb és nyugodtabb vagy. Most rögtön elszámolok 3-ig. Mire elszámolok 3-ig, a karod és a lábad felszabadul. Újra könnyű lesz és laza. Könnyedén mozgathatod majd őket. Aztán a szemed is kinyílik, frissnek érzed magad, és nagyon jól vagy. 1, 2, 3. Szemed kinyitod, karod, lábad újra könnyű, jól mozgatható. Erős vagy, energikus, és nagyon jól érzed magad. Friss vagy, és kitűnően érzed magad.